Sziasztok! Én Undertaken vagyok, és most újabb rendszeremmel a gombos zárral fogok foglalkozni, mégpedig azzal a részével, hogy lehet azt elérni, hogy egy gombot többször kelljen megnyomni. Ezt fogom most megmutatni. Ezt gombjelre fogjuk működtetni, de mivel egy gombjel azt hiszem ilyen 3/10 másodperc, ezt le kell rövidítenünk a következőképpen, ahogy most mutatom. Jó, és itt ha kivezetjük, már látjuk is, hogy egy sima gombjel az ilyen hosszú idő, viszont ez csak ilyen rövid. Jó, és ezzel már tudunk is valamit kezdeni, ugyanis ezt így kicsit felvezetjük. Majd mellé rakunk blokk, piston, aztán újra blokk, aztán piston, és ezt egészen addig csináljuk, amíg szeretnénk, ugyanis ahány piston lesz, annyiszor kell majd megnyomni a gombot. Jó, és itt kell egy ilyen bevezetés, és hát nem is muszáj, csak ide egy kar, redstone, és 4/10 késlekedéssel repeaterök. Ugyanis majd ez úgy lesz, hogy a pistonok felnyomják az anyagot, és a repeater belevezeti a jelet, majd az átadja ennek, de mivel 4 másodpercen van, ez nem tudja a következőnek, csak a következő gombnyomásra. Jó, azt így működtetem, és egy gombnyomás, 2, 3, és itt ki is lehet vezetni szépen a jelet. Jó, ennyit szerettem volna ebben a videómban, köszönöm a figyelmet, sziasztok!